füstöl rendesen, még most is, bazd meg. Másik most kezd melegedni. Csonti! Ez szép volt, bazd. Ott a szőlő között ott vagy füst, azt nézzétek. Na akkor megszereljük. Pusztult a gumi a broncs! Agiti pucini! Büdös kátyú! Be kell vinni a biztosítóhoz! Pusztult a gumi a kátyú miatt! Nem értem! Nem értem! Nem értem! Puksi! Hát kirakta a gumi, gyere vissza! Puksi, nézd meg, mit csináltál! Szagolj meg most már! Mit csináltál, Puksi? Kirágtad a gumimat! Jó van, na, jó, szálljál be, gyere!